vagyok, Liza, de Tomival és Palácsi Lillával, szervusztok! És most kóstolunk egy nagyon jó kis fehérboros gombakrémleves házi gajuskával. Mit tudhatunk a borról? Hát etyekről, illetve magáról az etyek budai borvidékről érdemes annyit tudni, hogy elsősorban a szárazborairól ismert, és az utóbbi időben etyeknek a fő szőlőfajtái között Sauvignon Blanc, Chardonnay és a Pinot Noir található meg. Ez a szent hármasság, és hát az első, ami a jobbról az első poharatokban van, az a Sauvignon Blanc tételünk. Erről a Sauvignon Blancról érdemes tudni, hogy itt, hogyha hátnézünk, akkor ezek az ültetvények többségében Sauvignon Blanc és Chardonnay teremnek, úgyhogy rögtön abban az autentikus környezetben is vagyunk. És hát a Sauvignon Blanc, ahogy ha megszagoljátok, akkor már jön ez a kicsit citrusosság, zöld fűszeresség vissza a borban, amit ebben a levesben is egy nagyon-nagyon picit vissza kell, hogy érezzetek, hiszen a leves maga ezt a bort is tartalmazza. Zseniális, szerintem kóstoljuk is meg akkor a főételünket, és akkor cseréljünk egy tányért. Azt tudod, miért várom a főételt? Nem. Mert az egyik kúriának a sárdónéját én ismerem és szeretem. A szőlő is többségében üledékes mészköves talajon, illetve egy pici erdős talajon. Mivel egy világfajtáról beszélünk, nem csak csendes borba, hanem akár pezsgő készítésében is egy tökéletes alapanyag.